Sziasztok! Azért érkeztem ma hozzátok, hogy a szülői lét szépsége melletti elfoglaltságotokra adjak egy pár tippet. Én vagyok a Szalagdekor oldal megálmodója, egyenlőre még egy felfuttatás alatt álló vállalkozás, viszont az itthon töltött időmet legalább hasznosan töltöm el. Szeretnék is nektek bemutatni gyorsan pár dolgot, amit egyébként mostanában csináltam. Most elkezdtem ezeket a hajcsatokat új életre kelteni. Semmi nagy ördöngősség nincs ezekben, ezek egyébként nagyon egyszerűen megcsinálhatók. Maga a tartódoboz is egyébként egy saját mű. Ezekről szeretnék nektek majd bővebb infót hozni, illetve szeretném, hogyha csatlakoznátok hozzám még páran esetleg így otthon lévő anyukák, vagy esetleg főállás mellett egy kicsit összehoznánk így a csapatot, és akkor együtt tudnánk ilyeneket tevékenykedni. Én nagyon szívesen megmutatom nektek a videókban, illetve élőben is, hogy hogyan készülnek el ezek, hogy mi kell hozzá. Nem egy nagy befektetésű hobbi, viszont hogyha érdekes dolgokat akar csinálni, akkor érdemes belőle több szintbe szerezni. Nekem közel 50 színem van egyenlőre. Ami fontos, hogy a videóimat a maga természetességében fogjátok látni. Lehet, hogy ez lesz, akinek nem tetszik, őtől előre is elnézést kérek. Vágást nem nagyon fogtok benne látni, esetleg akkor, hogyha a kislányom úgy dönt, hogy ő most igényli anyát, de egyébként szeretném azt, hogyha éreznétek ti anyukák, főként anyukák, hogy nem vagytok egyedül. Ugyanazokkal küzdünk mindannyian valószínűleg, én mondjuk egyedül küzdöm ezekkel a dolgokkal, de akinek van párja, valószínűleg ő is ugyanezeket a dolgokat éli át, hogy milyen nehéz is egy nap pici gyerek mellett. Egyébként nekem 2 van, egy 3,5 éves, aki most óvodában van, és egy 10 hónapos, aki itthon van velem. Szóval röviden elsőre ennyit szerettem volna, hogyha tetszik a videó, vagy érdekel a dolog, akkor légy szíves egy lájkot és egy feliratkozást, ha nyomnál, akkor én tudni fogom, hogy van, akit ez érdekel, és van, aki ezt szeretné látni, akkor holnap jelentkezem egy újabb videóval, és akkor ott tudunk kommunikálni, hogy mikor vagy hogyan tudtok esetleg így ehhez csatlakozni. Akit esetleg érdekel vásárlás szintjén, a Szalagdekor oldal megtalálható Facebookon is, most már itt vagyunk YouTube-on is, TikTokon is, Instagramon is, lényegében bárhol megtalálhattok minket, illetve engem, mert a gyerekek csak kiegészítők, illetve néha nehezítő tényezők, viszont a legnagyobb boldogság források, mert nélkülük nyilván ezt sem csinálnám. Keressetek rá, nézzetek szét, és ha bármi érdekel, vagy bármilyen kérdésetek van, akkor írjatok egy kommentet, vagy akár üzenetet is, nagyon szívesen várok, amint tudok, válaszolok, úgyhogy hát légy szíves, akkor reagáljatok, hogy tetszett, nem tetszett, érdekel, vagy nem érdekel, és akkor holnap találkozunk. Köszönöm, sziasztok!